Nemzőnek álljon megzengése, sarkantyúknak némülnek bengése, mert búcsúztatásomnak portrészen kezdése, lehetek csendben, még lészen végzése. Patesz fogadalmat főlegény és párja, ki az elindulás, már alig hogy várja. De mielőtt elindulunk egy hosszú útra, egy néhány szót szenteljük a búcsúra. Mert most minden új útra indulok, Isten és ember előtt örömmel beszámolok. Örömmel virat fel rám reggel, örömmel üdvözlöm az áltatlan szívemmel. Mert házas életem útjára most lépek fel, és hosszú az én utam, amelyen most indulok. Ezért jó Istenem, te hozzád fordulok. Te tőled buzgó szívvel kegyelmet esdeklek, mert áldás segítséget csak tőled nyertek. Mert most változik át életem útja, a csírig örömre, egy örökös búra. Kedves édesapám, szavad is elsőnek te hozzád fordítom, búcsúzó beszédem, zokokba indítom. Köszönettel veszem a te jóságodat, hogy fölneveltél engem, mint édes fiadat. Bocsáss meg édesapám, ha megbántottalak, hogyha valami rosszat ellenet vétettem, ezért köszönöm atyai hű szeretetedet, mert nem érdemlek a gondviselésedet. Szívemből kívánok, áldja magad Isten! Kedves édesanyám, most te hozzád beszélek, mert én a szívemben olyan nagy fájdalmat érzek. Tenéket köszönhetem, hogy a földön élek, és hogy fölneveltél. Hálát adok néked. Adtál nékem mindenféle jókat, Isten rendelése, hogy tőled elválok. Választott mennyasszonyommal, ugyan úton járok. De azért öreg napjaiban veled maradok, csak azért az egyet kélek téged. Légy szerint, jó anyám, ha bár nem leszek téled. Kedves édesanyám, a jóságodért, adjon az Isten néked örökké. Kedves testvérem, gyere most elénbe, mert keserves könnye áradnak szemembe. Elmegyek-e házhoz, ahol együtt éltünk, hol örömben és búban volt nékünk részünk. Egy kérdésről az én búcsúzásom, mert rákötök lelkedre, mert rávízom gyönke szívedre. Kedves testvérem, a te jóságodért, áldja meg az Isten. Kedves fiú cimboráim, kik valakik valátok, könnyező szemekkel nézek most rajátok, hogy ne fogjon rajtatok, semmiféle átok, kedves barátaim, így szólok hozzátok. Szerencse a mi fő, hogy mellettetek járjon, úgy kívül, mint belül, mellettetek sétáljon. És egy szerelmes társal olyannal megáldjon, kivel a szívetek örömet találjon. Kedves barátaim, a ti jósoltokért, fizessen meg az Isten. Íme eljött az óra, az indulás órája, kísérjük el a vőlegény, de hosszú útra. Keressük fel neki leendő párját, a kiválasztott, ékes mennyasszonyát. Szerezzünk át neki nagy boldogságot, hozzunk a kedvére egy szép gyöngyvirágot. Elhozzuk majd a szép mennyasszonyunkat, hogy egyengessék mindig fiatal útjukat. Húzd rá! Menjünk haza! Halljuk a jelszót! Kellő tisztelettel köszöntöm a házat, minden jót kívánok a házasszonyának, házurának és minden vendégének, csapatom nevében figyelmet kérek. Messziről indultunk, szeretetben, békében, jókedvű dámon, ahogy illik szépen. Hoztunk egy vőlegény, kinek nincsen párja, úgy értesültünk, itt valaki őt várja. Boldogságért jöttünk, megértés van nálunk, és ezért cserébe szeretetet várunk. És ezért jött a házba a barátsága a népem, és ha befogadnak, megköszönjük szépen. Hát akkor megkérdezik mindenkit, hogy várjunk be. Így van. Húzd rá! Köszönjük a háznak, jó napot kívánok! Én itt egy vőlegény, követeként állok. Vőlegényünk Robert arra adta szavát, kérjem ki részére szeretett mennyasszonyát. Esküvőre vinni házasság céljából, de erősen van ő a szavaknak hiából. Így hát eltem most én szólok, mivel én vagyok a szónok, hát ezért kérdezném a mennyasszony édesanyját, meg édesapját, ha adják-e a vőlegénynek, azt mondok édeslányát. Hát akkor most mindenkitől egy kis figyelmet kérnék, mert a vőlegényük egy szép hosszú verset készült a mennyasszonyok, amit az elmúlt pár heten, napon, hónapon keresztül telefonon tajtottam neki. Hát akkor megkérem, hogy hallgassuk figyelemmel és nagy-nagy szeretettel. Halljuk!
fog menni. Bíztassuk a melegét is, bíztassuk! Virág. Ennyire futott a tapsod meg a melegét! Vajdan hegedűnek állja meg zengése, sarkantyúknak névben elpengése. Mert búcsúztatásomnak most részen kezdése, lehetek csendbe, még lészen végzése. Mielőtt elvinnék a háznak virág száját, hadd mondjam el négy az ő búcsúját. Mennyasszony búcsúzik édeszüleitől, szívből szeretett jó testvérétől. Reszketnek ajkai belső félelemtől, de még remek szívem jobban, meg forró szerelemtől. Már néke nem lehet többet itt maradni, jó szüleink, el kell most válni. De házba gyűjt vendégsereg, csendes békességben, egymáshoz való tiszta szeretettel, istenek és embernek, kettő szép élettel. Kedves édesapám, szavamat is elsőnek te hozzád fordítom, búcsúzó beszédem, zokokba indítom. Köszönetre veszem a te jóságodat, hogy fölneveltél engem, édes lányodat. Bocsáss meg, édesapám, megbántottalak, hogyha valami rosszat ellened védettem, ezért köszönöm atyai hű szeretetedet, melyet nem érdemlek, gondviselésedet. Szívemből kívánom, áldja meg az Isten. Kedves édesanyám, most te hozzád beszélek, mert a szívemben, hogy nagy fájdalmat érzek. Itt van az elválás, keserű órája, hát esik most lelkemnek, nehéz fájdalmára. A letett hitem mindjárt elzár, kívánom az életben, ne érje senki kár. Megmutattad hozzám anyai szeretetedet, csak hogy ki nem mondottad érte, anyai szívedet. Te néked köszönhetem, hogy a földön élek, s hogy fölneveltél, hálát adok néked. Te irányítottad eddige utamat, lelkemről elűztél minden busz gondokat. Adtál nékem mindenféle jókat, Isten rendelésre, hogy tőled elválok. Választott főlegényemmel, külön utoljára. Most pedig jöjj idén hozzám, hadd csókolj meg még egyszer szám, két karom hadd öleljen meg, mert így búcsúzik tőled a te szerető gyermeket. Végképp pedig fordj is könnyes kezedet, kedves jó anyádnak adod a kezedet. Kedves édesanyámmal te jóságodért, adjon az Isten néked örökbért. Kedves testvérem, gyere most elénbe, mert keserves könnyek állatnak szemembe. Elmegyek a háztól, ahol együtt éltünk, hol örömben és búban volt nékünk részünk. Ezért jó szüleinket nagyon szeresd, mindent a kedvükre szívesen tegyél. A gondokat hozzájuk sose enged, dolgaikat mindig szívből könnyítsed. Mert kérdezed az én búcsúzásom, mert rákötök lelkedre, mert rábízom gyönke szívedre. Kedves testvérem, a te jóságodért, áldjon meg Isten téged. Kedves családi barátok, megtisztelt rokonok, felkezditeket, hogy megengedjétek, hogyha vétettem valamit ellenetek. Ezért szívemből kívánom, áldja meg az Isten titeket. Tisztelt vendégsereg, Isten szent nevében, induljunk el innen, csendes békességben. Kísérjük el az ifjú párt a polgári szertartásra, aztán pedig a templomba, az esküvő meg lesz tartva. Szeretjük nekik a nagy boldogságot, merre már régóta, mindkettőjök vágyott. Induljunk hát csendes békességben, a kijelölt, fényes esküvőre. Húzz rá! Thank you.